szabadtéri sportok űzésére nem sok lehetőség adódik télen egy nagyvárosban. A lovaglásra azonban télen és nyáron egyaránt számíthatunk. Ebben a 16. kerületi lovardában hétfő kivételével minden nap van edzés. Annál is inkább, mert a lovak hidegben is igénylik a mozgást és a törődést. A lovaglás rendkívüli sport, mert a mozgás örömén kívül különleges kapcsolatot épít ló és lovas között. Azért is választottam én ezt a szakmát, életmódot, mert egy az, hogy nagyon jó fizikumot ad, és lelkileg kiegyensúlyozza az ember. Lóhát egy olyan megnyugvást kap az ember, hogy mintha egy meditációban lennénk szinte. A komolyabb tudással rendelkező lovasok maguk gondozhatják és szerszámozhatják fel lovukat. Ők tereplovaglásra mennek a közeli erdőbe. Fülétől a farkáig, füle mögött is egy kényes rész, ugye ott is megizzad a fantártól. Patapucolás. Patkó az más. Patkót azt nem is szoktak megpucolni. Oké. Az elsők már megvannak, és akkor most ugye lekenjük neki. Patazsírral ápoljuk a patát. Védjük a hidegtől. Most ugye ha megvanjuk a pucolással, jöhet a nyergelés. Mindig előbbre tesszük a nyerget, majd a végén szőr mentén megfúrjuk. És föltörjön a lovacska háta. Becsatoljuk a megfelelő szíjakat a megfelelő helyen, majd nem hagyunk ki semmit. Igazítjuk a sörényét, üstökét. Veszünk még egy pálcát. Pálca nélkül nem megyünk terepre. Jössz, Zsuzsa? Aki szeret lovagolni, szeret állatokkal foglalkozni, szereti a természetet, annak ez az öröm. Aki szereti a kalandokat, a változatosságot, az foglalkozzon lovakkal. Ez egy különleges, speciális dolog. Mindjárt indítom a lovasokat. Gyerekek, szedjük össze a lovakat, és osztályügetés indulj! 21 éve dolgozunk ezen a helyen. Ez Budapest-Csömör határán van. Minden lovardának tudni kell, hogy mit szeretne, és mire képes. Mi úgy működünk, mint egy nevelőegyesület, mint egy szabadidős lovarda. Kiváló kiegészítő sport, minden izmunkat egy kicsit megmozgatja, elég egy zárt cipő, egy speciális lovaglónadrág, ugye azért kell, hogy ne törje föl a lábunkat, térdünket a lovaglás közben a nyereg és a kengyelszíj. A többi pedig ugyanaz a felszerelés, mint bármelyik téli sport. Egyik nyáron nem tudtuk, hogy milyen táborba menjek, mert anyukám dolgozott, és egyszer csak láttam a hirdetést meg anyukám is, és ez viszonylag jó áron is volt, és nagyon szerettem az állatokat, és így kitaláltuk, hogy jöjjek el, és nagyon beleszerettem, így jártam többször is már. Nagyon megszerettem, a társaság is nagyon jó, a lovak is megbízhatóak, rendesen oktatnak, edzést tartanak akár, és így ide kerültem. Amikor ide kijövök, akkor tényleg egy családias légkörbe vagyok, és minden baj elszáll, amikor lovaglok. A barátnőim mondták, hogy jöjjek el velük egyszer, és eljöttem, és lovagoltam, és azóta. Mit üzensz azoknak, akik mondjuk esetleg nem mernek lovagolni, mert félnek a lovaktól? Nem kell félni, hát egy-két lóban nagyon meg lehet bízni, és nagyon jó a lovaglás. Mi nagyon sokáig csak gyerekekkel foglalkoztunk, és saját magunkat képeztük. Egy időben ilyen hagyományőrző csapatom volt, a visegrádi palotajátékokon szerepeltünk, és egy 10-15 évvel ezelőtt, amikor egy lovas kaszkadőr csapat megkeresett, akkor ezt is a profilunkkal próbáltuk tenni. Nagyon nehéz, veszélyes, de a szabadidősporttal, a hobbiszerű lovaglással össze tudjuk egyeztetni, ugyanis speciális lovak kellenek ehhez, és ami egy
gyereknek, egy színésznek megfelelő ló, tehát nyugodt, bátor, nem fél semmitől, jól képzett, hasonló kritériumok vannak. Életem egyik nagy filmje, ez a Katedrális című filmet fél évig forgatták, és rendszeresen dolgozott több lovam, mint főszereplőknek a lovai, és a kaszkadőrökkel is különböző csata jelenetekbe, vásári harcokba. Akkor kezd egy ló igazi kaszkadőrlóvá válni, hogyha valami különlegességet tud. Tehát ha le tudjuk fektetni, ha ágaskodik, ha föl lehet buktatni bizonyos csata jelenetbe. Az Eragon című filmet itt forgatták, 2 kiváló lovas volt a főszereplő. A Jeremy Irons megirigyelhetnék a legjobb kaszkadőrök is. Fokozatosan rövidítem, lépés, 2 pontot fülésbe fölállok. Hogy sikerült a tereplovaglás? Nagyon jó volt, köszönjük szépen, szép idő van. A lovak nagyon jók, nagyon jól mentek, jobbat kívánni se lehetne. Milyen tudás kell a tereplovagláshoz? Hát szerintem jó reflexek kellenek, tehát hogy amikor a ló csinál valamit, akkor az ember azonnal tudjon reagálni, mert ugye kint megijedhet csomó minden dologtól, vagy esetleg rossz napja van neki is, és akkor az ember, az a fontos, hogy egyből tudjon reagálni a lónak a viselkedésére. Én is ezt imádom, a legjobb, sokkal könnyebb, mint bent lovadlába lovagolni. És milyen gyakran szoktál járni? Hetente 3-szor. Az nem sok egy kicsit? Kevés.